It's in here somewhere, but I can't find it in the thousands of pictures I was going to show everyone, but that's okay. Oh, we can wait for Oh, 2 some other minutes time. if you want. No. Okay. Go ahead. If you have your Bibles with you, Van Biblia kezetekben. we're going to be in the Gospel of John, chapter 4. A János evangéliumából, a 4. fejezetből. And we're going to be looking, let's see here, let me find it in English. John chapter 4, beginning in verse 27, going through verse 42. A 27. versről egészen a 42-ös versig levő rész lesz. János 4, 27-től 42-ig. How many of you have done gardening? You have a garden in your... Hányan szoktatok itt közületek? Van, aki szokott kertészkedni? Van kertetek? They have, okay. Yeah, a little bit, yes. Egy kicsit, But kevesen. no farmers here, yes. De nincsenek itt farmerek. No, Yeah, okay. not All really. right. But you know, I mean, I was passing through came the back way here to Spentek-Jörge. És hát így, hogy most jöttem az úton, itt a hátsó úton jöttem Szentgyörgyre, And lots of farms along és there. elég sok farmot láttam. And you know, because we live close to farms, it's hard work. It takes commitment. És hát ezt ti is látjátok, hogy ez egy nagyon nehéz munka, elég sok gondoskodás, kemény munka, sok nehéz feladat jár vele együtt. And the farmer, he has to wait for God's blessing of the rain and the sunshine. És hát a farmokon vagy a mezőgazdaságban nyilván szükség van az Isten áldására, az esőre, napsütésre. And the same is true in the spiritual world. És ez ugyanúgy érvényes a lelki világra is. The invisible realm, it affects the reality of the physical world. És hát excuse me, the first part? In the invisible realm, Jaj, affects the reality of the physical world. a láthatatlan realm? Valóság, ez az. A láthatatlan valóság az befolyásolja a látható fizikai valóságot. And in this invisible world there are laws. És hát ebben a láthatatlan világban vannak bizonyos törvények. And we see it in the experience of Jesus that he has here with the woman at the well in John chapter 4. És hát ezt fogjuk meglátni a János evangélium 4. fejezetében, itt a samári asszonnyal való beszélgetésben. And this law which was so important to Jesus affects us as well. És hát ez, amit ők beszéltek, ez nyilván bennünket is befolyásol. And let's look at how it affects us. És hát hadd nézzük meg, hogy hogyan befolyásol. And of course how it affected Jesus. És hát milyen hatást gyakorolt ez Jézusra. Let's read it together. John chapter 4, beginning in verse 27 and going through verse 42. És akkor a János 4, 27-től olvasom egészen a 42-ös versig. Tanítványai éppen ekkor jöttek meg, és csodálkoztak azon, hogy asszonnyal beszél, de mégsem mondta egyikük sem, hogy mit akarsz, vagy mit beszélsz vele. Az asszony pedig otthagyta kósóját, elment a városba, és így szólt az embereknek. Jöjjetek, lássátok azt az embert, aki megmondott nekem mindent, amit tettem. Vajon nem ez a Krisztus? Erre azok elindultak a városból, és kimentek hozzá. Közben kérték őt a tanítványai, Mester, egyél. Ő pedig ezt mondta nekik, nekem van eledelem, amit egyem, amiről ti nem tudtok. A tanítványok erre egymást kérdezték, valaki talán hozott neki enni? Jézus ezt mondta, az én eledelem az, hogy teljesítsem annak akaratát, aki elküldött engem, és bevégezzem az ő munkáját. Vajon nem ti magatok mondjátok-e, hogy még 4 hónap, és jön az aratás? Én mondom nektek, emeljétek fel a szemeteket, és lássátok meg, hogy a mezők már fehérek az aratásra. Az arató jutalmat kap, és begyűjti a termést az örök életre, hogy együtt örüljön a vető és az arató. Mert ebben az esetben igaz a közmondás, hogy más a vető és más az arató.
Én elküldelek titeket, hogy azt arassátok, amiért nem ti fáradtatok, mások fáradoztak érte, ti pedig az ő munkájukba álltatok be. Abból a városból pedig a samáriaiak közül sokan hittek benne az asszony szava miatt, aki így tanúskodott, megmondott nekem mindent, amit tettem. Amikor tehát a samáriaiak Jézushoz értek, kérték őt, hogy maradjon náluk, és ott maradt 2 napig. Az ő szavának sokkal többen hittek. Az asszonynak pedig meg is mondták, már nem a te beszédedért hiszünk, hanem mert magunk hallottuk és tudjuk, hogy valóban ő a világ üdvözítője. Now in this passage we discovered the food of Jesus and the law of sowing and reaping. És hát ebből az igerészből megláttuk, hogy Jézusnak az étele, The law of sowing and reaping, you said that right? What? The law of sowing and reaping. Ezt nem értettem. Recolta Ja, és rekolta, jelszó. igen. És hogy a magvetés és az aratás kérdése Jézusnak mit jelentett? And there's a connection between these two, the law of the food of Jesus and the law of sowing and reaping. Let's take a look at that. És hát Jézusnak az étele és a vetés-aratás témakör összefügg, és hát hadd nézzük meg ezekből az igékből, hogy itt mire gondol az írás. Now, it helps us to understand the context of this situation in which Jesus finds himself. És hát segít nekünk ezt megérteni a kontextusból, amiben Jézus éppen akkor ott benne van. Jesus, it says in the previous verses before this, it says that he came from Jerusalem and he was going to Galilee and he went through Samaria to get to Galilee. És a korábbi igeversekből, amit nem olvastunk fel, látjuk, hogy Jézus Jeruzsálem irányából Galileába megy, és átmegy Samáriának a területén. And it was a distance of about 88 kilometers. És hát körülbelül egy olyan 88 kilométer távolság ez a 2 város, tehát Jeruzsálem és a Galilea között. Now, I got here in about 45 minutes, okay? And it was back roads, country roads. It wasn't the autostrada or És hát én itt rövid Drugo Principal. 31 néhány kilométerrel belül ideértem, nem volt ez nagy távolság, itt a hátsó udvarokon jött. But Jesus and his disciples, they went there on foot. De hát Jézus és a tanítványai ők gyalog tették meg ezt a távolságot. And it's about a 3 days journey A 3 nap utazás. through mountainous terrain. És hát itt a hegyekbe be kellett menni. Now, the time of year that they were going was around April or May. És hát ez az időszak, amikor ők éppen utaztak, ez április-május magassága. And so the temperature was around 25 to 31 degrees. 25-31 Celsius fok meleg. So by the time Jesus gets to this village, he's tired, he's thirsty, he's hungry. És hát Jézus, amikor épp megérkezik ebbe a helységbe, el van fáradva, szomjas és éhes is, And he meets this woman from Samaria. és találkozik ezzel a samáriai származású And it nővel. was no accident. God, his father, had arranged this for him. És hát itt nincsenek véletlenek, mert hogy a mennyei atya volt az, aki ezt a találkát létrehozta. And we all know the story, how she came to believe that Jesus is the Messiah. És hát mindannyian ismerjük a történetnek a kimenetelét, hogy végül a messiás Krisztusba való hitnél köt ki ez a nő, And she is so excited about her newfound relationship with Jesus that she runs back to the village without her water pot. I mean, that's a big deal. She left the water pot. És hát a történet ugye feltűzül már abban, hogy a hölgy egy adott ponton otthagyja a korsóját, amivel a vízért ment, és hát beszaladt a városba, és hát ott mindenkinek elmondta, hogy vele mi történt, és hogy ő mit talált Krisztusban. Now, in the meantime, we know that his disciples were in the village, you know, at the local McDonald's, getting a big and tasty for him. És hát ez idő alatt a helyi McDonald'sból, ami akkor nem volt nyilván, de hoztak valami harapnivalót a tanítványok Jézusnak. But when they got back, Jesus wasn't hungry. És amikor visszaérnek Jézushoz az elemózsiával, Jézus nem éhes. And the question is, why wouldn't he be hungry? I mean, his disciples, they were very surprised. Rabbi, eat. És hát a tanítványok meglepődnek, hogy nem éhes. Rebbe, miért nem eszel? Hát éhes kéne legyél.
But Jesus says to them, I have food that you do not know about. És azt mondja válaszként nekük, hogy van nekem valami olyan élelmem, valami olyan táplálékom, amiről ti nem tudtok. And what was Jesus' meat and drink? What was it? És vajon mi volt Jézusnak ez az étele és az itala? Now that's not a rhetorical question. I'm asking you that question. What was his meat and drink? És ez nem egy retorikai kérdés, ezt most így nektek teszem fel, hogy What did mi he volt say? az étele és itala, mit mond ő? To do the will of For his Father. doing what our Yes. fathers. Igen, tehát az atyának az akaratát cselekedni. And look at verse 23. What is the will of his Father? Look at that verse. És nézzétek meg a 23. verset, hogy mi az atyának az akarata? Mit keres az atya? He's looking for those who are seeking Right. worship. Right. And when it says he is seeking, the word that he uses there is an intense search for those Tehát, hogy who ő will be igazából true az, worshipers. amikor az atya imádókat keres, itt a keres szó, ez egy nagyon határozott és egy nagyon erős kutakodás, tehát hogy itt tényleg benne van ebben a keresésben, egy nagyon intenzív magatartásra emlékeztet. Now we see in this experience of Jesus how intense his passion was for those who were lost. És hát ezért látjuk, hogy Jézusnak a vágyakozása, vagy a cél tudatossága az elveszettek irányába mennyire egyértelmű volt, mennyire keményen ez a része volt az He életének. was so full of joy over what happened to this woman that he was no longer hungry. És hát Jézust is annyira betöltötte az öröm, ami ezzel a nővel történt, hogy nem volt már éhes. Valahogy az éhség kiment belőle. Have you ever had that experience yourself? Volt nektek már ilyen jellegű tapasztalatot? Where something is so exciting or you're so full of joy over something that you're not hungry even though it's time to eat. És hát már volt nektek is ilyen, hogy valamit nagyon élveztetek, vagy valami annyira betöltött, hogy el is felejtettétek, hogy egyáltalán enni kéne, meg ebédidő van, vagy akármi. And that's what happened here with Jesus. És hát körülbelül valami ilyesmi történik Jézussal itt. You know, probably a good expression, an insight, a window into the heart of Jesus is found in Luke 15, verse 3 through 7. És hát egy kis ablak, amivel belenézhetünk, hogy mi lehet egy Jézusnak a szívében ebben a helyzetben, a Lukács 15-ben találjuk meg. Lukács 15, Where you're looking at that one is- 3-tól 7-ig. read it. He talks about what man among you who has 100 sheep, one is lost, that he does not leave the 99 and go find that sheep. And when he finds the sheep, what does he do? He rejoices with his friends. He throws a party. És hát ez az elveszett jónak a története és példázat, amit elmond itt a Lukács 15-ben, hogy mi történik. Hát valakinek 100 juha volt, abból elveszített egyet, ott hagyta a 99-et, elment a pusztába, megkereste azt az egyet, és akkor megtalálta, vállára vette, örömével hazament, összehívta a barátait, és hát szervezett egy nagy örvendező alkalmat erre, ennek tiszteletére. Yeah. This was Jesus' passion, to seek and to save that which is lost. És hát ez volt Jézusnak a szenvedélye, igen, hogy nyilván megkeresse az elveszett bárányokat. Is it your passion? És hát ez szenvedélye neked, a te Does it- szenvedélyed is. Does it drive you in your relationships? Ez vezet téged a kapcsolataidban? Recently, one of the members of our church, he is the director for a tabora or a camp called Torchbearers, or Purtador de Făclie. Făclie. A gyülekezetünkben ott van egy valaki, aki ilyen szervezője, ilyen fákja hordozók nevű ilyen missziós csapatnak, vagy szerveződménynek. It's quite a popular camp. As a matter of fact, usually you have to make reservations 6 to 7 months out in advance. És hát ez to a get in. táborozó hely, ez egy nagyon felkapott hely, egy fél évvel hamarabb már le kell foglalni, hogyha helyet akarsz kapni ott náluk. Well, with the lack of snow, they decided to do something a little different, and they invited the Christians that they knew, because they have a large connection with the Christian churches in Romania, especially in the central area here, Transylvania area. És mert hogy sok keresztény gyülekezettel kapcsolatuk van itt a tehát az ország közepén,
és hát nem volt elég hó, összehívták a keresztényeket, and in Bucharest, és még Bukarest környéke is ugye ide jár, and they invited him to each person who's a member of a church bring a non-Christian friend, an unchurched friend, to the camp. és hát kérték, hogy minden keresztény, a gyülekezeti tagok vigyenek egy nem keresztény barátukat ebbe a táborba el. 4 people showed up. 4 ember jelent meg. Normally their camps every weekend there's at least 100 people there. És hát általában 100 fölött vannak ezek a táborok. In other words, these people didn't have any kind of connections with non-Christians. És hát ebből az derül ki, hogy alapvetően nem keresztényekkel ezeknek az embereknek nem volt kapcsolata, vagy nincs kapcsolata. For Jesus, his passion was to seek and to save that which was lost. És hát ezt látjuk, hogy Jézusnak ez volt a szenvedélye. I have a problem with this passion. Tehát ez volt a szenvedélye, hogy az elveszett embereket nyilván megkeresi, és hogy ezek után menjen, lehajoljon hozzuk. And where does it begin? De hogy hol kéne kezdeni? Well, it begins with your family. És hát kéne kezdeni a családoddal. I mean, I remember a few weeks ago, one of the members of our church, he told me as we were studying this passage together. És hát néhány héttel ezelőtt, mikor erről az igéről otthon is beszéltünk, az egyik tagunk elmondta, He said, I realized that my kids, my children, my two children are my first converts. és hát azt mondja, rádöbbentem arra, mondja ez az atyafi, hogy az én 2 gyerekem az első 2 megtérő kell legyen. Now, God might not call you to go to the Black Sea and do evangelism on the beach of the Black Sea. És lehet Isten nem arra hív téged, hogy menj le a Fekete-tenger partjára, és ott evangelizálja a homokon, But God gives you relationships around you with people who don't know Christ. hanem Isten arra hív téged, hogy evangelizálj azok között az emberek között, akiket ismersz, akik között jársz. And even when, for example, you ride the bus or you go on the train, Ha you sit például next to people. akár autóbuszra ülsz, vagy vonatozol, te ülsz emberek mellett, ülnek melletted emberek. And do you ask, Father, do you want me to talk to this person about Jesus? És akkor kérdezheted imádságban, hogy Atyám, akarod, hogy itt a mellettem ülő embernek kezdjek el beszélni Jézus Krisztusról? It was Jesus' food and drink. Egy Jézusnak ez volt az étele és az itala. Is it yours? Ez a te ételed és italod? Now there's a connection with what Jesus talks about to his disciples, with his passion to seek and to save that which was lost. És hát nyilván itt van egy összekapcsolódás a történetben az elveszett és megtaláltatott gondolat, és hát Jézusnak a törekvése, vágyakozása, ami a szívébe volt, hogy megtalálja az elveszetteket. So Jesus, he's talking to his disciples. They grew up in an agrarian economy. You know what an agrarian economy is? Yeah, Okay. agrár. Uh-huh. Tehát I egy guess. agrárgazdaságban. Tehát Jézus és a tanítványai egy agrárgazdaságban nőttek fel, ahol növényt termesztettek, állatokat tenyésztettek. And so he switches from food analogy to farming analogy. És hát az étel analógiából az élelmezésről az állattenyésztés analógiájába megyünk. And this is for our benefit as well, because we are his disciples. És hát ez nekünk is hasznos, mert hogy mi magunk is a tanítványai vagyunk. Look what he says there in verses 25. 25. A 25. vers, And then, actually, let's start with verses 35 through 38. Let's go through that first. akkor a 35-östől, vajon nem ti magatok mondjátok-e meg, még 4 hónap, és jön az aratás. Íme mondom nektek, emeljétek fel a szemeteket, és lássátok meg, hogy a mezők már fehérek az aratásra. Az arató jutalmat kap, és begyűjti a termést az örök életre, hogy együtt örüljön a vető és az arató. 37? Actually, to 38. Mert ebben az esetben igaz a közmondás, hogy más a vető és más az arató. Én elküldelek titeket, hogy azt arassátok, amiért nem ti fáradtatok. Mások fáradoztak érte, ti pedig az ő munkájukba állottok be. Abból a városból pedig a samariánusok közül sokan hittek benne az asszony szava miatt.
Now, in verse 25, you see that the woman says, I know Messiah is coming, he who is called Christ. And he will declare 25. all versben ugye ezt to us. mondja, hogy én tudom, hogy eljön a messiás, akit Krisztusnak neveznek, és kijelent nekünk mindent. And then in verse 39 it says, from that city many of the Samaritans believed in him because of the word of the woman who testified. És a 39-es versben azt mondja, nagyon sokan hittek a samáriak közül az asszony szava miatt, mert hogy az megmondta, hogy megmondott nekem Jézus mindent az én And életemről. later on, after these people from Samaria, from Sychar, they meet Jesus and get to know him, they say, yes, we believe he is the Messiah. And it's not just because of what you say, your testimony, it's because we've heard him ourselves and we believe he is the Messiah. És hát egy idő után nyilván maguk a Sikár városából valók, ahova tartozott ez a nő, hát végül azok az emberek egy idő után elmondták, hogy most már nem is az asszony miatt hiszünk, hanem Jézusban hiszünk. Most nyilván az asszony beszéde elindított valamit, de hogy most már mi a Jézus beszédébe vetjük a mi hitünket és a bizodalmunkat. Hogy valóban ő a világnak az üdvözítője. Now, how did they know about the Messiah? És hát hogyan tudtak ők a messiásról? These are not Jews, these are Samaritans. Ezek nem zsidók voltak, hanem samaritánusok. Well, it's implied that God sent laborers into that field. És hát ez arról szól, hogy Isten küldött oda munkásokat korábban. And for centuries they were cultivating that field. És hát századokon keresztül úgymond ezt a földet bevetették. And it was hard, sweaty, backbreaking work. És hát amúgy ez egy nagyon nehéz, poros, terhelő munkálat volt. And they prayed, they taught, they spoke of the Messiah who was to come. És hát ők imádkoztak, beszélgettek, bizonyságot tettek arról, hogy milyen lesz a messiás, aki majd el kell jöjjön. And they lived holy lives before these people, even when it was hard to do so. És szent életet éltek ezek előtt az emberek előtt, még akkor is, mikor ugye a környezet miatt elég nehéz volt, vagy komplikált volt ez a dolog. And even with all this hard work, they saw little fruit among the Samaritans. És hát ez a lelki munka úgymond, bár egy nagyon nehéz feladat és munka volt, mégis úgy látszik, hogy nem volt sok eredménye. Kevés gyümölcse volt ennek. Kind of sounds like Eastern Europe, doesn't it? Ez kicsit olyan kelet-európai hangulat, ugye? A very tough field in order to farm. Ez egy nagyon kemény talaj. But now it is time for the harvest in this village. De most itt ebbe a faluba eljött az aratásnak az ideje. And who got to see these people become followers of Christ? Was it the laborers who had labored so long and hard? És hát ki hozta a dolgokat létre? Azok az emberek, akik olyan sokat dolgoztak korábban? It was his disciples. A tanítványai voltak. And they hadn't labored at all. Hát ők igazából egyáltalán nem is csatlakoztak ehhez a munkához. All they had done is go to the village, into the village and get a big and tasty for Jesus and come back. És hát ők csak tényleg ételért mentek le a faluba, hogy vegyenek, vásároljanak, aztán visszamenjenek Jézushoz. But they got to reap the harvest. És mégis ők kellett learassák ezt a nagy termést. The man who led me to Christ, his name is Avery. És az ember, aki elvezetett engem Krisztushoz, Averynek hívják. And he was in his late 20s when he met me. És a szinte 30-as volt abban az időszakban, amikor velem találkozott. And he had been a faithful witness for Christ for many, many years. És ő egy nagyon hűséges bizonyságtevője volt Krisztusnak az életével. And yet he had never had the privilege of seeing someone become a follower of Christ until he witnessed to me. És hát éveken keresztül bizonyságot tett Jézusról, de soha senki nem tért meg. Én voltam az első az életében, akit láthatott, hogy megtért az ő bizonyságtételére. And after that, for the next 40 to 50 years, És hát didn't see but maybe one or two people become followers of Christ. That was it. for him. For him, yeah. És hát a következő 40-50 years. Hát a következő fél évszázadban megint 40 years, yeah, a little over 40 years, 40-50, yeah. igen. Yeah. 40 annyi éven keresztül alig tért meg néhány ember még
And every time I go back to the United States, I like to visit Avery. He's my spiritual father. És ahányszor visszamegyek az államokba, innen mindig Ivoryt meglátogatom, mert hogy ő az én lelki atyám. And God has given me the privilege of seeing over 100 people come to Christ. És nekem meg Isten megadta azt a privilégiumot, hogy én meg láttam akár 100 fölött embert, akik megtértek. And whenever I go and see him, És valahányszor elmegyek és meglátogatom őt, I always tell him about those who become followers of Christ. elmondom neki, hogy kik lettek hívőkké, a Krisztus követőivé most az amióta találkoztunk legutóbb. And I remind him that those are his grandchildren. És akkor emlékeztetem őt, hogy ezek a te unokáid, lelki unokáid. In speaking about the law of the harvest, Jesus offers us both hope and humility. És hát ez a mezőgazdasági példa, amit mond, hogy ugye az aratás és a termés kérdése, ez egyfajta reménységről is szól ez a példája. Some of you have been faithful witnesses for Jesus for years. És lehet, hogy közületek többen vagytok, akik hűséges bizonyságtevők vagytok Krisztusról évek óta. You've labored diligently. És ezt csináltátok kitartóan. You've poured out your prayers and life for the sake of the people around És you. kiöntöttétek az életeteket, az imátokat az emberekért, hogy térjenek meg, menjenek Krisztushoz. And yet you have seen little if any fruit from your labors. És lehet, hogy kevés gyümölcsöt láttatok a ti munkátokból. Jesus says to you, do not despair, your toil is not in vain. És Jézus azt mondja, hogy ne adjátok fel, és ne keseredjetek meg, mert a ti munkásságotok nem hiába való. You might not see people born again, but God will use your witness to them. Lehet, hogy nem fogjátok látni, hogy emberek újján születnek mellettetek, de mégis Isten használni fog, és használ titeket. And you will share in the reward of the harvest that comes maybe 100 years from now. És hát lehet, hogy majd 100 év múlva lesz az aratása annak a magvetésnek, amit ti most végeztek. You know, Jesus also offers us humility. És hát Jézus ugyanakkor alázatról is beszél itt. If God is using you to see many people come to Christ, that's not a grounds for pride. Mert hogyha akár látsz nagyon-nagyon sok embert Krisztushoz menni, vagy el tudsz vezetni, itt sincs hely egyáltalán a büszkeségnek. You know, what happens usually when someone is used by God as a harvester? És hát általában mi szokott történni, mikor valakit Isten úgy használ, mint aki ilyen arató, aki begyűjti? You know, other Christians, what do they say? A többi keresztény mit mond róla? Wow, I wish I was like you. Jaj, bár olyan lennék, mint te. What is your secret? Mi a titkod? Can you write a book about it? Nem tudnál egy könyvet írni róla? And you start speaking at seminars. És hát elkezdene tanítani a teológián. You can begin to feel pretty important. És elkezded magad nagyon fontosnak érezni. Even more spiritual than those poor souls around you. És hát sokkal szellemibb és lelkibb vagy, mint ezek a szegény árva lelkek, akik itt körülvesznek téged. Don't forget, God's the one who prepared that harvest. De nehogy elfelejtsd, hogy Isten volt az, aki előkészítette ezt az And you are aratást. simply his worker to reap that harvest, the harvest that others have labored diligently to prepare. Hogy meg ne feledkezz arról, hogy ez, amit te aratsz, ezt más munkások készítették, akiket Isten arra használt, hogy a magot elvessék, akik dolgozzanak, és hogy te is csak egy munkás vagy, aki az aratásban veszel most részt. Your attitude should be what Jesus taught us in Luke 17:10. És hát a te hozzáállásod az kell legyen, ami a Lukás 17:10-ben van megírva. He said, so you too, when you do all the things which are commanded you, say, we are unworthy slaves, we have done only that which we ought to have done. Ahol tehát ti, ha teljesítettétek mindazt, amit parancsoltak nektek, mondjátok ezt, haszontalan szolgák vagyunk, azt tettük, ami kötelességünk volt. You probably don't know who this man is. His name is Robert J. Thomas. How many of you heard of him? He's an Englishman. Robert G. Thomasról hallottatok, ez egy angol. Anybody heard of him? No? Nem He was a hallottam. missionary to China in the 19th century. Az 1800-as években kínai misszionárus volt, Kínába.
And things did not go well for him there as a missionary, so he resigned from his position as a missionary. És nem ment jól ez a misszionárius munkája, és hát ő visszavonult ebből a missziós megbízatásból, vagy visszavonta ezt a munkáját. And he took up the job of a government clerk, at the same time working as a volunteer with his missionary friends. És hát egy helyi polgári munkát vállalt el, government clerk, polgármesterség, vagy mi ez? He worked for the government and Hivatalnok lett, abba a városba, ahol a többiek misszióztak. and he began to hear about the Koreans because he was near the border of Korea and China. És a hivatali munkája során elkezdett hallani, ott a Kína-koreai határ környékén volt, elkezdett hallani a koreaiakról. And at that time, Korea was closed to any foreigners. Nyilván abban az időben Korea teljesen zárt volt minden idegen és külföldi számára. As a matter of fact, any foreigner who set foot on their soil was killed. No questions asked. És hát nem kerítést építettek, hanem aki oda ment, mindenkit megöltek, idegent. Now- Hogy ezt megoldották, idegen nem menjen oda. Thomas heard about a ship, an American ship of adventurers. És hát ez a Thomas hallott egy amerikai hajóról, adventurers, Aventurieri. kalandorok. Igen. Okay, yeah. And they were sailing to Korea. És hát ezek Koreába hajóztak. And he convinced the captain to take him on board, even though the others did not want him on board, because he was this Christian. És hát ő megkérte, győzte a kapitányt, hogy őt is vegyék a fedélzetre, de a többiek nagyon nem akarták, mert tudták róla, hogy keresztény. And when these other adventurers, when they came on board the ship with their weapons, you know, their guns and their pistols and their knives and the things to sell to the people there in Korea, Thomas came on board. És hát az emberek, akik rajta voltak a hajó, nyilván mindenfélevel, puskákkal, fegyverekkel, eladnivaló biznisz, tehát ment az üzlet, mindenki felhúrta a cukmókot, amit el akartott túladni. Thomas came on board with Bibles. És ez a Tomás, ez pedig fogta magát, hogy Bibliákat vitt. And as they got into Korea, they went up the Taedong River towards Pyongyang. És amikor felfordultak Koreából, bekerültek egy folyóban, aminek Taedong volt a neve, és Pyongyang volt a város, a cél. Right, and the tide, the Taedong River, it rises and falls very fast, and the tide went so low that their ship was stuck on the rocks. És hát olyan szűk volt tehát a folyóba fennakadt, hogy? A hullámzástól, nem? Igen, hogy felakadt a hajó alja, beleírt a kövekbe alulról, igen. And És felakadt a kövekre. and the Koreans who were on the shore began shooting at them and hurling rocks at them. És a koreaiak, mikor ezt észrevették, hogy ezek itt vannak, elkezdték lőni őket, meg hajgálták kövekkel. And when that did not work, they sent out little boats that they put on fire and rowed them up against the ship to catch their ship on fire. És akkor nem tudták őket elintézni a hajón, akkor felgyújtottak, ilyen kis hajócskákat készítettek, és azokat meggyújtották, rálökték a hajóra, hogy mindenképp gyújjon meg a hajós, égjen le. And so all these adventurers, they armed themselves with their guns and swords and knives, and they got into boats and rowed towards shore. And they were going to make sure they were going to take down as many Koreans with them as they could. És akkor ezek a kalandorok is fogták magukat, és ők is, mindenki felfegyverezte magát, és ott egy nagy csetepati elindult, amiben ők meg minden koreait le akartak lőni, akit ott láttak a környezetükben. Except Thomas. Kivéve ezt a Tomászt. He got in the boat with his arms loaded with Bibles. Ő felmarkolta az összes Bibliáját, az ölébe volt az egész. And as these Americans, they jumped on shore and began shooting and killing Koreans, and the Koreans were shooting and És killing még them. a kollégák, akik a hajón voltak, ott behasaltak, és mindenki elkezdett célozni és lövöldözni, és a koreaiak visszalőttek, és ott zajlott a csata. Thomas is hurling Bibles at all these soldiers coming after him.
És hát ez a Tomás elkezdett Bibliát szórni nekünk, minden katonák, akik ott látott, adogatott egyet, de közben ezek csetepatisztak lőtték egymást, ő osztogatta a Bibliát kinn a harctéren. And eventually Thomas was killed. És ezt a Tomást végül valószínűleg egy golyó elkapta, de hogy belehalt. Now 30 years later, 30 évvel később Korea became open to foreigners coming in. Korea kinyitott az idegeneknek, hogy látogathassák az országukat, And of course missionaries went into Korea. és For the first time, misszionáriusok or the jöttek second time. először, vagy most már másodjára ide Koreába be, And one of those missionaries started a Bible class. és egy misszionárius elkezdett egy bibliaórát tartani. And one day, this old man shows up with this old tattered Bible. És hát egyszer egy idős ember jelent meg egyik este egy ilyen nagyon régi Bibliával. It was a Chinese Bible. Ez egy kínai Biblia volt. It was a Bible that he picked up on the shore where Thomas was killed. És hát ezt a Bibliát ő akkor vette fel ott azon a csatatéren, harctéren, ahol Tomást megölték, ő onnan vette el ezt a Bibliát, és vitte haza. What is your meat and drink? Mi a te ételed és italod? What is it that drives your life? Mi az, ami vezeti a te életedet? Is it the same thing that drove Thomas? Valami hasonló, mint ami a Tomászét mozgatta? Is it the same thing that drives Jesus? Mert hogy ugyanez mozgatta Krisztust. If it's not, then your soul will shrivel up. You know, but dry up. Mert ja, különben a lelked az össze fog száradni, megaszalódik. God made you for something great, for glory. Isten valami nagyra alkotott meg téged, dicsőségre. And you were made to sow and to reap. És hát Isten arra alkotott téged, hogy magvető légy és arató, hogy ebbe a mezőgazdasági munkába, lelki mezőgazdaságban részt vegyél. Is it your meat and your drink? Ezért te ételed és a te italod. Amen. Ámen. So I understand we have some questions, right? Yeah. Közvetítés meg Or I lehet can do the látni. Billy Graham thing.